Ez a Domino nevű labrador egy vakvezető emnek tűnik. Ám valójában egy újfajta, magasan képzett munkakutya. A napja minden percét a 7 éves Archie oldalán tölti. Archie komoly betegségben szenved, és bármikor váratlanul kómába eshet. Ám Domino folyamatosan azon van, hogy ezt megakadályozza. Már 5-ször mentett meg. Figyel arra, hogy ne legyek rosszul, és ne ájuljak el. Vigyázz rám. Domino bármilyen technológiát megelőzve, Archie rosszul léte előtt 20 perccel már jelez. Domino egy csodás állat. Igen, hamar megérzi, ha Archie-val baj van. A fiam vércukorszintje percek alatt veszélyes szintre zuhan. A Dominohoz hasonló ebek páratlanok. Sem ember, sem technológia nem képes arra, amire ők. És ő csak egy példa arra, hogy a munkakutyák milyen értékesek lehetnek. A kutyák igaz története. Sorozatunkban megnézzük, hogyan lett a kutyából a bolygó legmegbecsültebb állata. Közös múltunkra is fény derül. A Földön 1 milliárd ebb él. Láthatják, hogy hol s milyen szerepet töltenek be. Harcolnak velünk. Védenek minket. És dolgoznak nekünk. A legmodernebb technikákkal mutatjuk meg, hogy a kutyák még annál is különlegesebbek, mint ahogyan azt eddig gondoltuk. $1 millió kutyák. Southend-on-Sea, Egyesült Királyság. Archie 11 hónapos korában 1-es típusú cukorbetegséggel diagnosztizálták. A fiú szervezete képtelen a vércukorszintje szabályozására. Amint a vércukorszintje zuhanni kezd, a teste egyedi szagot bocsájt ki. Domino, gyere ide! Dominónak, akár a többi ebbnek 300 millió szagreceptora van, így ezt a szagot is megérzi, és riadóztatja Archie környezetét. Az a baj, hogy a vércukra hamar lezuhan. Ám Domino ezt kiszagolja, és egyből figyelmeztet minket. A szagokat Domino minden műszernél pontosabban érzékeli. Lássuk, mi a helyzet. Ez a teszt kimutatta, hogy a kóma elkerülése végett Archie vércukrát emelni kell. Domino hihetetlen módon már 20 perccel a gép előtt tudja, hogy Archie vércukorszintje vészesen zuhanni kezdett. Domino minden masinánál jobb. Mint minden kutyának, Domino agyának 30%-a is a szaglást szolgálja, míg a mi agyunknak pusztán csak 1%-a. Az ő orra sosem téved. Archie élete Domino előtt meglehetősen komor volt. Archie veszélyben érezte magát. Folyton rettegett, mert nem tudta, hogy mi történik majd vele. Félt, hogy éppen akkor nem leszünk vele. Egy 5 évesnek ezek pokoli dolgok. De amióta Domino itt van, azóta sokkal bátrabb, függetlenebb, és az életminősége sokat javult. Nem hittük, hogy ilyesmit is megélünk. Úgy érzem magam, mint a többi gyerek. Domino a barátom lett, a legjobb barátom.
Kapcsolatunk a kutyákkal az ősidők óta nagyon sokat változott. Egykor vadásztak nekünk, és a ragadozóktól védtek minket. Mi mindezért élelemmel és hajlékkal fizettünk. Idővel aztán munkatársainká váltak. Manapság 400 kutyafaj él közöttünk. Az angol agarakon át, amelyeket a nyulak elfogására tenyésztettek, a spánielekig, amik a vadászok számára terelték a vadat. Mindegyik ebnek volt tehát valami eredeti feladata. Sőt, sok kutya még ma is azt csinálja, mint amire eredetileg tenyésztették. Victoria, Ausztrália. Sok nagy ausztrál farmon manapság is számos ebb dolgozik. A kelpik, a kolik és a vaddingók keverékei, és akárcsak az itt látható Jess, kitartóak és okosak. Ez az Jess! Jó kutya! Rohanj, rohanj, rohanj! Tereld őket! A bátor és erős Jess-t a feladata végrehajtásában semmi sem állíthatja meg. Ha úgy érzi, a bárányok megakadtak, akkor a dugót személyesen hárítja el. Élénkek, és a csorda tetejére is felmásznak. Ha kell egy szökevényért, jó messzire is elrohannak. Olyan jó móka nézni őket, mint egy foci meccset. Tom családja már 60 éve tenyészt kelpiket. Ezek birkák. Tudja, hogy egy kutya hamar megvillantja a tehetségét. A 10 hetes Chester nem kapott semmilyen képzést. Bárányokkal most lesz először dolga. Ő még képzetlen, így most csak megnézem, mihez kezd velük. Meglátjuk, érdemes-e vele foglalkozni. Chester erre a munkára született. A képesség a vérében van, és ösztönösen tudja, mi a dolga. Ezek az ebek nagyon bátrak. Nézzék, mennyivel nagyobb egy birka. Chester most biztosan fél. Chester addig szugerálja őket, amíg arra nem mennek, ahová ő akarja. Az ilyen pásztorkutyák a világon mindenhol értékesek. Jess megmutatja, hogy miért is van ez így. Tom nélküle semmire sem menne. Ám együtt 2000 birkával is elbírnak. Jess sikerét az ösztönei garantálják. Többször körbefutja a bárányokat, mintha csak vadászna rájuk. Ha vadkutya lenne, meg is ölné őket. Ám ezt már kinevelték belőle. Mögötted, mögötted! Jess igyekszik megörvendeztetni Tomot. Az ételéért cserébe. Nagyszerű futók. Egy nap akár 40 kilométert is megtesznek. A lábaik nagyon erősek. Bírják a meleget és a leggyatrább talajt is. A bundájuk meg vékony, hogy a nyári hőségben se szenvedjenek. Az izzó hőségben Jess a többi kutyához hasonlóan egy zseniális rendszerrel hűti magát. Gyors lélegzetvételei tágítják a nyelvben futó ereket, melyekben aztán az odajutott vér lehűl. A lehűlt vér végül visszaáramlik az állatba, így segítve a teljes test hűtését.
Tom és Jess sok embert képesek helyettesíteni. Újabb kutatások szerint életében egy kelpie 40 000 ausztrál dollárt spórol a gazdáján. Ám e faj még ennél is többet ér. A kelpik Ausztrália 75 milliót érő bárányaiból egy több milliárdot érő ipart építettek ki. Száz évvel ezelőtt a legtöbb ebb Jesshez hasonlóan minden falatért megdolgozott. Ám van, aki munkanélkül él. Mára sok minden megváltozott. A legtöbb ebbnek csak a társaságára van szükségünk. Ám a munkakutyák fontosabbak, mint valaha. És még csak most kezdünk rájönni, hogy igazán mire is képesek. A kutyák körülbelül 33 000 éve csapódtak hozzánk, hogy a veszélyes vadonból kiszakadva mellettünk biztonságra lejjenek. Mi kihasználtuk a velük született képességeiket, és ezzel mind a két faj jól járt. Az évszázadok során a felek közti bizalom és megértés egyre csak nőtt. Ennek eredményeként ma a legszokatlanabb helyeken is találunk kényes munkákat végző ebeket. Colorado állam, Egyesült Államok. A lenyűgöző Sziklás-hegységben terül el Aspen városa, egy elit kutyásmentő osztag otthona. A csapat egyik legfontosabb tagja Piper, egy vadkacsavadász retriever, amely csodás tulajdonságokkal bír. Eredetileg arra tenyésztették, hogy a vadkacsákat felzavarja, majd a szárnyasok tetemét a vadászoknak sértetlenül elvigye. Piper a gazdájával, Dannel él, és a lavinamentésekre specializálódott. Piper és a többiek a mi hátvédjeink. Ritkán vetjük be őket, de nagyon jó tudni, hogy mindig készen állnak. Piper e havas tájon elemében van. A kis, energikus ebb csak úgy suhan a hóban. A síelők kimentésére is kiválóan alkalmas. Itt naponta fél méter hó is esik, ezért mindig nagy a lavina veszély. A világon évente közel 200 embert lavinák ölnek meg. A zúzó erejük is sok sérülést okoz, ám a fő fenyegetést nem ez jelenti. A lezúduló hó az embert maga alá temeti. Aki odabent egy idő után oxigén helyett már csak széndioxidot tud belélegezni. Ez pedig fulladáshoz vezet. A mentésnek fél órán belül meg kell történnie, mert onnantól a halál már hamar beáll. A hó alatt az áldozat esélye percenként 2%-kal csökken. Ám ha szerencséje van, egy kutya már közelít felé. A kutatások kimutatták, hogy egy ilyen hatékony mentőerv nélkül 2 ember helyett 150-re lenne szükség. Kezdődik a gyakorlat, és a helyszínre érve Dan megmutatja Pipernek, hogy merre kutasson. Piperrel legtöbbször testbeszéddel kommunikálok. Ő ebből ért a legjobban. Ha erre nézek, akkor erre keres. Ám ha arra fordulok, akkor ő egyből arra felé rohan.
A megfelelő kiképzések révén a vadkacsavadász retriever tökéletes mentőkutyává válik. Az érzékszervei az emberi szagokat és a pánikoló ember tompa hangjait még több méternyi hó alól is felderítik. Ha talál valamit, akkor azonnal jelez Dannek. Ilyenkor erősen kaparni kezd, és csóválja a farkát. Talált valamit? Jó kislány vagy. Dan teljesen megbízik Piperben. Jól van? Piper odalent mindenkit megtalál. Fontos, hogy megbízhassak a kutyámban. A bizalom kialakítása pedig időbe telik. Ma már olyan jól ismerem, hogy minden mozdulatát értem. Jó csapat vagyunk. A munkára a játék ígérete veszi rá Pipert. Amikor a feladatnak vége, jöhet a húzócska. És a jól megérdemelt dicséret Dantől. Piper példája is azt mutatja, hogy az évszázadok során az ebek igen közel kerültek hozzánk. Velünk élnek, velünk játszanak, és velünk dolgoznak. A munkakutyák ma már számos igen fontos és meglepő feladatot is ellátnak. A dél-afrikai bozótosban például az orrszarvú orvadászok után nyomoznak. Eredményesen. Minden 8. órában megölnek egy orrszarvút a szarvai miatt. Ha ez így folytatódik, akkor ez az ősi óriás 10 éven belül kihalhat. Hiába a Föld minden technikája, az orrszarvúak legnagyobb segítői a munkakutyák. Rustenburg, Dél-Afrika. A belga juhászkutya nevét a belga Malinois városka után kapta, és a német juhász közeli rokona. Az okos, hűséges és bátor ebb Dél-Afrika hatékony fegyvere az orrvadászok ellen. Alakzatba! Már minden drága technikát bevetettünk, éjjellátókat és drónokat is, ám ezek a kutyák folyamatosan bizonyítják, hogy az orrvadászok ellen ők a legolcsóbb és leghatékonyabb eszközök. Jó velük együtt dolgozni. Henry Holstein kutyakiképzőmester. Egy olyan ebbtenyésztő és eboktató akadémiát vezet, ahol az állatokat az orrvadászok ellen is kiképzik. Tudnotok kell, hogy a csapda felállításánál szagmintát hagytok majd. A kutya tehát nem a csapdát szimatolja ki, hanem azt a személyt, aki a fák közt a csapdát felállította. Miközben a csapdát szerelitek, kérlek, tapossátok a földet magatok alatt. Így né. Köszönöm, így jó lesz. Henry új kedvence Arrow, egy ígéretes orrvadász kiszimatoló belga juhász. Engedjétek, hogy szagot fogjon, aztán kezdhettek. A tehetséges Arrow, mint minden ebb, a nyomozás során a szaglására hagyatkozik. Minden ember szagmintája az új lenyomatához hasonlóan egyedi. A ruha mosására használt mosópor, a fogkrémünk, sőt, még a dezodorunk aeroszolja is a környezeten jellemző szagokat hagy. És hosszú időre behúzódik a kövek és a sziklák közé. A kutya ezeket a szagrészecskéket követi. Ezeknek a segítségével tájékozódik. Az orrvadászok ügyesen elrejtik csapdáikat. Az idő pedig fogy, mivel a napfény és a szél a szagmintákat folyamatosan rombolja.
A körülmények a kutya esélyei ellen szólnak. Ám Arrow nem okoz csalódást. Az orrának és a kiképzésének hála a gazdáját egyből a csapdához vezeti. Minden eltávolított csapda egy begyűjtött bizonyítékot és egy megmentett orrszarvú életet jelent. Ez az, ügyes vagy. Az akadémián minden gyakorlat a kutya képességeinek maximális kiaknázásáról szól. Arissa Neal a kiskutyák képzését felügyeli, és olyan módszereket alkalmaz, amik minden ebbnél beválnak. A 8 hetes Max a világot még csak most fedezi fel magának. Ő még az úgynevezett szenzibilis korban van. Jól van, jó fiú. Amiket most tapasztal, azok egész életében hatással lesznek majd rá. Arissa megmutatja neki, mi az, ami veszélyes lehet. Ügyes vagy. Minden lecke az ebb túlélését szolgálja. Nagyon jó. Gyere, menjünk. Ha Max az új dolgokra nem a megfelelő módon reagál, akkor irracionális félelmek alakulhatnak ki benne. Most víz érte, amiről nem tudja, honnan jön. Ha azt látná, hogy ettől én is félek, akkor legközelebb már ezt a helyet elkerülné. Amikor Max legyőzi egy félelmét, akkor Arissa egy falattal jutalmazza meg. Jó fiú! Ez a kutyanevelés leghatékonyabb módja. Szép munka! Max a megfelelő kiképzéssel a legfurcsább helyzetekben is magabiztos állat lesz. Csak akkor kap jutalmat, ha a tükörképe már nem hozza lázba. Ha megtanulja kezelni a helyzetet. Ha viszont rendetlenkedik, akkor oda sem figyelek rá. Ez az, jó fiú. Igen. Büszke voltam rá, mert legyőzte a tükörtől való félelmét. Jó fiú! A megfelelő kiképzés révén Max nem sokára minden félelmét legyőzi, és Arrow oldalán küzd majd. Az idősebb állat már semmitől sem fél, és az orrvadászok rémévé vált. Arrow az akadémia többi kutyájával egyetemben minden nap edz, hogy a lehető legokosabb és legkitartóbb lehessen. Ma például helikopterre száll. Arrow, a belga juhász, egy bátor és ügyes munkakutya. A kiképzése és ösztönei révén Dél-Afrika egyik legügyesebb orrvadász elfogó ebe. A repülés során Arrowt a gazdájához egy különleges hebeder rögzíti. Magas hőmérsékleti viszonyok között és igen nehéz terepen kell dolgoznia. Ám ezt ő mégis nagyon készségesen teszi, mert úgy érzi, hogy a gazdáját csak így védheti meg. A közel 50 km/órával futó Arrow gyorsabb, mint bármilyen ember.
Az állatterelésre kitenyésztett belga juhászból mára a világ egyik leghatékonyabb keresőkutyája lett. E faj az ösztöneinek és a kiképzésének segítségével sokat tesz a helyi élővilágért. Az egyik kutya eddig már 115 orvadászt kapott el. Az orrszarvúak neki köszönhetően kissé fellélegezhetnek. Szerencsénkre a kutyák jó nyomkeresők, kiváló vadászok és hűséges társak. Sokukból éppen ezért nagyszerű munkakutya faragható. Az ember és a kutya kapcsolata úgy tűnik örökre szól, és mi nap mint nap új feladatokat találunk ki a számukra. Lago di Seo, Olaszország. Olaszországban egy 200 kutyából álló különleges mentőcsapat állandóan készen áll arra, hogy a bajba jutott fürdőzőket a zsúfolt tenger és tópartokon kimentse. Mindenki jöjjön utánam a kutyájával. Libasorban fogunk haladni, és ha elszámolok 3-ig, akkor az ebéd mindenki elengedi. Arca egy új-fullandi kutyus, és a vízben kiválóan érzi magát. A gazdájával, Gigivel azért érkezett ide, hogy belőle is vízimentő váljék. Arca már 2 hónapos kora óta velem van. Én már 6 éve vagyunk együtt. Arca a legfontosabb társam az életemben. A programban a vízhez szokott új-fullandik és labradorok vesznek részt. A labradorokat az új-fullandi kisebb változatának tenyésztették ki, hogy a Labrador-tenger jeges vizéből halakat halásszon. 45 km/h sebességükkel a szárazföldön sem lassúak. Ám igazán a vízben érzik otthon magukat. Amíg hártyás lábujjaikkal evezőként hasítják a vizet, addig a vidraszerű farok a kormányzásban segíti őket. Ők a víz leggyorsabb bebei. Mint minden kutya, partot érve ők is megrázzák magukat. Mindössze 4 másodperc alatt a bundájukban lévő víz 70%-át távolítják el. A fejüket csaknem 180 fokban elfordítva a testükön egy lökés hullámot küldenek végig. Eközben laza bőrük ide-oda mozdul, és a bundából minden vizet kiráz. Ezt a fogást még vadrokonaiktól örökölték, ahol a gyors megszáradás élet-halál kérdése volt. Arca most megmutatja a gazdájának, hogy miért is nevezik az új-fullandit a vizek urának. E test a szárazföldön talán kissé esetlen, ám a vízbe érve már korán sem az. – 70 kilós, nehéz testében egy erős tüdő és több rétegnyi zsír van, amelyek mind a lebegő képességét erősítik. Ernyett pofáján a víz akadálytalanul folyik át, így a légzését nem akadályozza. Úszása során a hatalmas hártyás lábakkal először lefelé, majd oldalra tol, egyfajta mellúszást alkalmazva. Hihetetlen módon az új-fullandi képesek egyszerre 80 kilométert is leúszni. Régen ugyanis feladatuk volt a fedélzetről vízbe esett összes matróz kimentése. Akár egy tucaté is. E vizsga során Arca, az erejét bizonyítva, egyszerre 11 embert húz könnyedén a partra.
Nagyon-nagyon koncentrál, és a munkáját rendkívül komolyan veszi. Igazi profi. Ő a legjobb. Arca a vízben minden ügyességét latba vetette. Ám ahhoz, hogy vízimentővé válhasson, még hátra van egy utolsó vizsga. Nem más, mint a helikopteres mentés. Ha ez is sikerül, akkor engedélyt kap arra, hogy a partoktól több kilométerre is embereket mentsen. A mai napon nagy kihívás elé nézünk. Ez lesz az első alkalom, hogy Arca egy helikopterből ugrik majd ki. Nagy lesz a motorzaj és a szél. Érzem, hogy nagyon koncentrál. Először Gigi ugrik le. Most Arca jön. Az Ebb már elszánta magát. Ha nem így tenne, kizárnák. Ám ő nem tétovázik. Egy olyan kutyának, aminek a faja már évszázadok óta ezt csinálja, ez csak természetes. Az utolsó sikeres vizsga után Gigi és Arca már hivatalosan is bármikor bevethető vízimentők. Eljött az ünneplés ideje. Hihetetlen érzés volt egy helikopterből kiugrani. Együtt mindenre képesek vagyunk. Arca, ez a kivételes állat, megmutatta, hogy a munkakutyáknak olyan új, különleges és veszélyes feladatok is könnyedén betaníthatók, amikről régen még csak nem is álmodhattunk. Texas állam, Egyesült Államok. Az amerikai San Antonio Lackland laktanyájában a katonai ebek kiképzésével foglalkoznak. Itt található a világ legnagyobb és legfejlettebb katonai kutyaiskolája. Az állatokat 74 helyszínen, 1164 kennelben és 1,2 hektáron oktatják. Az Egyesült Államok minden ebb kiképzésére közel $30 000 költ, míg az egészségükért dolgozó központokra és gépekre már milliókat. Ez bizonyítja, hogy az amerikai hadseregben minden kutyát megbecsülnek. Stuart Hilliard doktor a program tudományos tanácsadója. A 21. században az amerikai hadseregnek már vannak drónjai, műholdjai és mindenféle technológiája. Ám ennek ellenére a hadi arzenálunk egyik legfontosabb és legalapvetőbb tényezője a jól kiképzett harci kutya. Ezek a katonai ebek főként a felderítésekben segédkeznek. Kiváltképpen a pokolgépek felkutatásában. A pokolgépek és az aknák évente több mint 2500 katonát és civilt sebesítenek vagy ölnek meg. Az olyan Lacklandi felderítő kutyák, mint Viper, a pokolgépeket azok detonálása nélkül kutatják fel. Sokszor egy egész szakasz élete tőlük függ.
Élet és halál között csak a kifinomult orra és a gazdája iránti hűsége dönt. Viper, a felderítő kutya, Amerika egyik legdrágább pokolgép szakértője. Tanítására az állam közel $30,000 költött. Vipert arra képezték ki, hogy a bombák alkotóelemeinek szagát felismerje. A pokolgépeket azok detonálása nélkül kutatja fel. Amerika már $19 milliárd költött a különféle bombafelderítő eszközökre, ám a kutyák képességeivel a versenyt egyik sem veszi fel. Az amerikai hadsereg archívumából, Afganisztán. A Viperhöz hasonló katonai ebek számtalan életet mentettek már meg. Lehetetlen kimutatni, hogy a harci kutyák hány életet és végtagot óvtak már meg. Ám arra már biztos adataink vannak, hogy ők a terroristák által használt úgynevezett improvizált pokolgépek leghatékonyabb felderítői. Viper, mint minden jól képzett katona, eltökélt és megbízható. Most is bebizonyította, hogy akár emberéleteket is rá lehet bízni. Jó fiú! A kutyákkal dolgozó férfiak és nők a harcmezőn rendkívül fontos szerepet töltenek be. Jelenleg ugyanis nincs olyan gazdaságos, hatékony és újra programozható alkalmazásunk, mint egy kutya. És a közeljövőben nem is várható ilyen. Ráadásul még bátrak, hűségesek és rendkívül kitartóak is. Az ebek ma nagyobb mértékben segítenek minket, mint a történelem során bármikor. Legyen szó életmentésről vagy bombafelderítésről, a rátermettségüket a kutyák már minden téren bizonyították. Tanulékonyságuk és koncentráló képességük révén minden ember alkotta eszköznél hatékonyabbak. Az olyan ebek, mint Viper és Domino, a több millió dolláros technikákat folyamatosan felülmúlják. Ráadásul a munkakutyák egyre több különleges feladatra alkalmazhatók. Midas kitűnő szaglását az élvonalbeli orvostudomány használja ki. Igen, puha szőre van és csóválja a farkát, ám attól még páratlan szagreceptorai vannak. A betegségek jellemző szaggal járó biokémiai elváltozásokat okoznak. Ezt a szagot a kutyák kiszimatolják. Claire Guest doktornő azt vizsgálja, hogy az ebek az életveszélyes betegségeket mennyire tudják kiszagolni. Szervezetünkben az illékony szerves vegyületek szagát minden betegség megváltoztatja. A kutya megváltozott szagot érzékeli. Az állatok vizeletmintákat szagolnak, amelyekből ki tudják szimatolni azokat az illékony szerves vegyületeket, amiket a rák okoz. A kutyák 10 000-szer jobb szaglással rendelkeznek, mint az emberek. Midas nem sokára pontosan azt teszi majd, amit minden ebb imád. Vizeletet fog szagolni. Olyan illékony szerves vegyület szagát keresi, ami rákról árulkodik. Az ebek olyan csodálatos szaglóképességgel bírnak, hogy azt mi emberek már szinte el sem tudjuk képzelni. Példaként, mi kiszagolunk egy kanál cukrot egy csésze teában. Ám egy kutya egy kanál cukrot kiszagol 2 olimpiai méretű úszómedencében is.
Midas orra gyorsabb és pontosabb a világ legfejlettebb berendezéseinél is. Ebben a tesztben egyik minta sem rákos. Ha a kutya ezt is pontosan jelzi, akkor a felesleges műtétek elkerülhetők. Ha pedig idejében felfedezi a rákot, akár életet is menthet. Claire Guest 200 kutyát oktat azért, hogy a ráktól kezdve a cukorbetegségen át a maláriáig minden egyes kór egyedi szagát felfedezzék. Rájöttünk, hogy az ebek 93%-os hatékonysággal dolgoznak. Ez hihetetlen. Bármi, ami 90% feletti hatékonysággal dolgozik, az a jövőben nagy hasznunkra lesz. Claire kutyái a laboron kívül is eredményes életmentők. Domino például a 7 éves cukorbeteg Archie állandó támasza. Hiszem, hogy még csak a felszínt karcolgatjuk. A kutyák megbízhatóan és egyszerűen dolgoznak, és még nagy meglepetéseket tartogatnak. Úgy vélem, hogy az ember és az app közti munkakapcsolat java még előttünk áll. Közös történetünk több mint 33 000 éve kezdődött, amikor a vadkutyák először jöttek oda a tábortüzeinkhez. Tökéletesen alkalmazkodtak az életmódunkhoz, és páratlan képességeik révén mindkét faj jól járt. Megtanultuk, hogyan értsük meg egymást, és különleges kapcsolat alakult ki közöttünk. A munkakutyákká nevelt ebek a bolygó leghasznosabb állatai lettek. Az élet minden területén segítenek nekünk. És még csak most kezdünk rájönni arra, hogy ezek az állatok milyen fantasztikus dolgokra képesek. Sorozatunkban eddig bemutattuk, hogy négylábú kedvenceink hogyan hódították meg szíveinket és az otthonainkat. Láttuk, amint a vadkutyák az eszüket használva győzik le az ellenfeleiket. Tanúi lehettünk, hogy az ebek munkája miképpen segít az emberi élet minden területén. A következő részben pedig kiderül, hogy a kitett háziasított kutya rendelkezik-e még az önfenntartás képességével.